Meg azt, hogy én a kontinert is meg tudom ám hol van. Már mondjuk tudom, hogy merre van. Oda is ki fogok menni, Böcskei, hol laksz a kontinerben. Azt kíváncsi leszek, hogy milyen nagy ember leszel, mikor oda megyek. Beleállsz a szemembe, és elmered mondani, hogy mi fáj neked. Nem messziről legyen nagy pofád. Mert a büdös szádba belenyúlok, mint akkor a busz megállóba, és kiveszem a pofalemezedet, mert mondjuk fogad nincs. Nagy ember vagy, messzire, meg ártatlan embereket akarsz lecsukatni, te büdös. Olyan embereknek szarsz a szájába, akik befogadtak, és oda szarsz, te hajléktalan. Mivel egy házat nem tudsz magadnak kiteremteni. Próbálj egy házba, videózzál, mikor főzöl, meg mosol, meg takarítasz. Itt nem legyél életképtelen senki házi vagy, életképtelen köcsög vagy. Azt te mondod a rendőrségen, hogy kifizetted az ajtómat, mikor életed nincs. Nem tudsz egy eurót összeszedni. Rohadjon el a lelked. Pusztulj el, hol vagy. Ne légy velem elfoglalva, mert rábaszol, megértetted? Meg tudom, hol az a konténer, meg fogom tudni. Mivel már tudom, mert egy-két csövessel beszélgettem, az ott van hátul. Nehogy egyszer kimenjek, azt jó agyon csapjalak. Úgy megverlek, hogy a lábaidat le fogom törni, te büdös, te torszülött senkiházi, csúnya büdös, aki nem fürdik, aki rohad és bűzlik. Nem lehet melléd állni a szádat, mikor kinyitod a sok geci, meg folyik a szádba. A segged meg folyik. Azon legyél, tedd magad helyre. Ne légy velem elfoglalva, te rondaság. Rohadj el, hol vagy.